még jó, hogy nem vett a csáj. De nem vette. Biztos vagy benne? Mondjátok, akkor megörültem. Bogi megörült. Azért, mert le akar menni, és azt akarja, hogy ne legyen videó. Pedig ő kérte, hogy csináljunk meg mindent. Erre mehetek le, lemehetek. Tény, nem csinálunk videót, Bogi. Oké? Okay? Már. Ezt nem hiszem el. És amúgy még a nővérednek is megígértük. Puli, mi? Megígértük a családjával mindenkinek szinte, hogy csinálunk egy YouTube videót. Miért nekem kell csinálni? Miért pont én, Bogi? Na, mondom, jó? Mondod. Sziasztok! Sziasztok! Ez Bogi és Vera és Pedó Maci videója. Ha... Van egy pedomacink. Nekem van egy Pedó Maci. Mindadjunk meg pedomacia, de igaz, hogy az összes az enyém. Én kapok mindjárt is. Szarokat. Igen. Kérd meg! Kérd meg! Valaki jött. Akkor tudod, amit csak ahogy tanítottam. Ez a nővéred. Na jó, akkor bemutatsalak? Igen. Akkor vége, jó? Szóval, aki itt volt mellettem, itt. STB. Aki itt van, ott a lépcsőn, és nem mer ide jönni, azt úgy hívják, hogy Kozma Boglárka, 11 éves és 5-es, és hülye. És oda van a buzimaciket. Én meg tudjátok, ki vagyok, szóval csak. Cső, csá. Ha nem szerettek, akkor ne nézzetek. Nem kell nézni.